Sziasztok, Kira vagyok. Ezúttal a turnamenttel fogunk foglalkozni. Egy kis útmutatás, tanács, tipp. Én szerintem ugyanúgy haladóknak is hasznos lesz, nem csak kezdőknek. Szokker, te különösen figyelj! Kezdjük is ott, hogy mi a turnament. Egy heti, stabil gólszerzési forrás. Hogyha jó a stratégiád, és figyelsz a tippjeimre, akkor te is meg tudod tenni, és hosszú távon körülbelül minden hétre beelőlegezheted a gólt forrásaidat. A turnament az nem sprint, hanem maraton, hosszú távú befektetés, kicsit több munka szükséges hozzá, viszont hosszú távon megéri az aréna mellett, legyen egy stabil gólszerzési forrásotok. A turnament 40-es szinten oldódik fel, és ahogy haladtok előre, színben és erőben a jutalmak hetente változnak, a top 10 kap csak goldot, a többiek csak silvert kapnak, úgyhogy én ajánlom a top 5, top 10-et mindig megcélozni minden héten. Kukkantsunk is akkor bele, hogy miből áll a turnament. Itt, mint látjátok, 25 támadásotok van, és az egész turnament egy bónuszrendszerre alapozódik, tehát minden hős után bónusz pontokat kaptok, amelyeket még nem használtatok. Ennek a bónusznak az összege egyenlő, tegyük fel, van itt ez a 150.800-as csapat, tehát egy hős 10%-ot kap ebből a bónuszrendszerből, amit nem használtál. Tegyük fel, egy teljes csapattal mész ellene, tehát hogyha sikerül nyerned, akkor nem 150.000 pontot kapsz egy full bónuszos csapat esetén, hanem még plusz 75.000-et, tehát ami 50%-os bónusz pluszba. Ez az alapstratégiája a turnamentnek, hogy minél több csapatod legyen, amivel teljes frakciós csapatod, amivel támadhatsz. Talán előző videómban elmondtam már, hogy a teljes frakciós csapatok sokkal jobban működnek, mint a vegyes csapatok, ezért is keresek én általában a turnamentbe mindig vegyes csapatokat, amelyeket megtámadhatok a teljes frakciójú csapataimmal, mert kb. 100%-os a nyereség. Egyszerűen egy csapatból levő hősök sokkal jobban működnek együtt, mint külön. Nagyon ritka, amelyik működik a saját csapatán is kívül. A legelső fontos dolog, amit megtesztek turnamentbe, hogy benyomjátok itt a kis sortingot. Így nektek erő szerint fogja szortírozni a gép a csapatokat, nektek pedig, ahogy így görgetitek lefele, csak választanotok kell közülük. Itt például, ahogy látjátok, ez a mappa játékos, nincsen líder berakva a csapatába, és vegyes hősökből áll az egész. Az ilyeneket nagyon szeretem, mert általában könnyű win. Rendben, na de most térjünk ki arra, hogy mi alapján sorol be a turnamentbe a játék. Legelső között az utolsó csapat után, amelyikkel nyertél az arénában, az lesz a védekező csapatod, és a top 5 hősödnek az ereje után sorol be a turnamentbe egy ahhoz megfelelő erőviszonylati csoportba. Na de mi a jó taktika a turnamentben, hogyha hosszú távon tervezel? Én azt ajánlom, hogy a hősöket egy bizonyos szinten, főleg a top 5 hősödet erőben blokkold le. Ez annyit jelent, meg is mutatom. Itt van két opciótok.
Tegyük fel, egy pillanat, nézzük meg itt az elmentetteknél. Tegyük fel, van egy felhőjáró csapatod, ez 147K-n van most nekem, és amint látjátok, 89-es szint és equipment, azaz felszerelés 12-es szinten van. Amit tehettek az az, hogy nem növelitek tovább az erejüket, és meghagyjátok őket ezen a szinten, mert nem fejleszthetőek tovább, csak hogyha a 90-es szintet benyomjátok és fejlesztitek, vagy pedig, ha még nem vagytok ezen a szinten, akkor egy hasonló opció az, hogy felszerelés 11, tehát equipment 11-re húzzátok a teljes frakciójú csapatot, vagy amitek van, és 79-es szintre. A több, és utána pedig kezdetek minden csapatot ugyanerre az equipment szintre felhozni, és hős szintre. Így elérhetitek azt, hogy több csapatotok is nagyjából egy szinten legyen. Utána pedig turnamentben csak választátok ki a csapatokat, és támadtok velük. Így szerezhettek bónuszt. Mint mondtam, hosszú távú befektetés, de megéri. Ezzel a permablokk stratégiával, ahogy én szoktam hívni, akár ha nagyon türelmesek vagytok, akkor 25 csapatot is tudtok turnamentre előkészíteni. Na, egy pillanat, mutassam meg akkor, hogy a permablokk mit jelent. Rá is mentem Roxanra, mint látjátok, addig, amíg nem növelem a hősnek a szintjét, addig itt lakattal jelenik meg minden, és nem fejleszthető tovább. Sem képesség az ugye 7-es fölé már nem mehet, equipment sem, maximum akkor nőnek powerben a hősök erőben, hogyha csillagot vagy Arcane Start kaptok hozzájuk. Ezt, hogyha meg akarjátok tartani az erő szintet és a turnamentbe azt, hogy milyen csoportba sorol be, akkor nem muszáj a csillagokat fejleszteni, és az Arcane Start sem muszáj aktiválni rajtuk. Azok csak akkor aktiválódik az Arcane Star rajta, hogyha magára a hősre rámész. Még egy példát mutatok a 79-es szinttel és az Equipment 11-jel. Mint látjátok, itt Cutbudnál ugyanaz a helyzet. Addig, amíg nem kap 80-as szintet, addig 12-es felszerelési szintet nem kaphat. Egy szóval ezzel a stratégiával több csapatot is össze tudtok hozni, és egy jó bónusz bezsebelni a turnamentben. Mint mondtam, vegyes csapatokat kell keresni, azokat a hősöket, amelyeket már használtátok, azokra nem kaptok bónuszt. Még egy nagyon hasznos tipp az, addig, amíg nincsen sok csapatotok, addig tudjátok használni a 4+1-es módszert. Meg is mutatom, hogy mire gondolok. Kimegyünk innen. Hoppá, nem ide. Benyomunk egy sortingot, és tegyük fel, hogy meg akarjuk támadni itt a Maha játékost, mappa játékost. Kiválasztom innen a csapatot, amelyekkel akarok támadni, legyenek mondjuk ők. Tegyük fel, hogy őket már használtuk, Theodort kivesszük, és berakjuk mondjuk Rogarut. Ő lesz a bónuszhős. Ez jelenti azt, hogy 4+1. Hogyha pedig már erősebbek vagyunk, akkor kivehetjük mondjuk az Astoriát, és berakhatunk helyette mondjuk egy Superiát, teljesen mindegy. A lényeg, hogy ne legyen rajta
A lényeg, hogy legyen rajta a bónusz. Ez a 3+2-es módszer, és így tovább mehettek a támadásokon, viszont az ilyen 4+1 és 3+2-esnél nagyon kell figyelni arra, hogy milyen ellenfelet támadsz meg. Mint mondtam, vegyes csapatokra érdemes így menni mindenképp. Főleg a gyengébbeket kell nézni, amire gondolok én most az például, hogy 2 healer, vagy líder nélküli csapatok, gyenge frakciók, például koboldok, démonok, törpék, teljesen mindegy. A lényeg, hogy nagyjából mérjétek be azt, hogy 100%-kal meg tudjátok verni az ellenfelet. Köszönöm szépen a figyelmet, ennyi lett volna a videó. Hogyha tetszett, akkor dobj egy lájkot, és iratkozz fel a hasonló tartalmakért. Sziasztok!